Tasmán ördögök. Az ördögök 2012-ben! Mi az info? Az info ez! Teljesen szíz terület. Komolyan? Az hát. A kormány és az őslakók közt fennálló kis nézeteltérés miatt abszolút tiltott terület. Tilos oda menni. Csak nekünk! Így van! És minden irányban több száz mérföldre a csalók a vadon. Bárki jönne értünk, letartóztatják, mielőtt ugranának. És mi hogy jutunk át az őrségen? Örülök a kérdésnek. Ez a semmiség az én börtönkilépő kártyám. Stone! Stone, olyan helyekre viszel minket, ahová soha nem juthatnánk. Barátom! Úgy élj, mintha az utolsó napod lenne. Mert egyszer az tényleg az utolsó lesz! Figyelem! Tessék, hölgyeim és uraim! Most megközelítjük az ördög csúcsot. 914 méter. Ó, te jó ég! Baby, az enyém vagy. A világon senkinek nincs ilyen jó napja, mint nekünk. Erről van szó, baby! Megjöttünk, srácok! Na, Szívé, vitt már téged valaha más pasi ilyen klassz helyre, mint ez? Nem. De ha ajánlották volna, akkor is csak neked mondtam volna igen. Nyuszika. Egy pillanat. Nyuszika? Hát, Ó, ez olyan cuki. jól van, na. Mi így becézzük egymást. Elég a locsi-fecsiből mozgás, mielőtt megváltozik az idő. Ugranunk kell, vár a nagy buli! Gyerünk, Nyuszikám! Stone, hozd a cuccomat! Meghúzzuk és... mehetünk. Menjünk. Ez az jó. Jól van, srácok, ugorjuk! Baby, gyerünk! Tessék, az első bázisugrásod, Stone. Ezt imádom. Erre szállj! Hülye! Na, gyerünk! Stone, ha nem érzed a dolgot... Dehogy, csak egy pillanat. Gyerünk, haver, most a gravitáció a csajod. Visszamászni tökösebb dolog, mint leugrani. Nem tudom, ti mit akartok, de én nem sétálni jöttem a hegyre. Hallottad a főnököt? Nyugi, nem maradsz ki! Ne siess. A landolás helye kicsit messzinek tűnik. De a szél jó. Csak egy gondolattal előbb nyis. Figyelj, lépj vissza, aztán ugorhatunk együtt, ha ők már leugrottak. Igen? Jól van. Stone, mire vársz? Nyisd az ernyőt! Túl alacsonyan vagy!
A tasmán ördög nem csak rajzfilm figura. Ezek az erszényesek akkor szerezték a fészkes fenevad nevet és hírnevet, amikor az első európai telepesek meghallották a sikolyaikat evés közben. Te amerikai vagy? Igen, az őslakosok néprajza miatt költöztem ide. Hát, én a suliban azt olvastam, hogy ezeknek nagy feje van, és a legerősebb a harapása az összes állat közül. Igen, igazad is van. A legerősebb a harapása, de a testtömegéhez képest. Ezért az ördög olyan, mint a nagy fehér cápa. Csak lábakkal. Részben ebben is igazad van. Az ördög embert nem eszik. Tényleg? Nem. Akkor meg mit eszik? Igazából az ördög dögevő. Alig vadászik, inkább elpusztult állatokat eszik. Döglött állatokat? Ez egyáltalán nem ijesztő, ez simán csak gagyi. Nos hát, az őslakók úgy hiszik, hogy a tasmánördög egy rettenetes őslény leszármazottja. Azt mondják, hogy több ezer éve az őslakók ősei idézték meg ezt a szörnyördögöt, hogy megvédje a szigetet az ellenségtől. Egy fészkes fenevad született a földből, ami csak úgy lenyelte az emberi zsákmányt. Egyben. De maga ugye nem hiszi el ezt a süket dumát? Vagy igen? Elnézést, emberek, de ennek a történetnek vége. Nagyon köszönjük, hogy eljöttek. Ne regélj! Azért vagy itt, hogy becsalogasd őket, nem azért, hogy Aha, az emberek néha szeretik az ijeszgetést. Amúgy is csak valami voodoo hülyeség. Lenyűgözően változtatod a professzorom elméletét sértéssé. Mi újság? Láttak egy helikoptert a véres szoros felé menni. Utánuk megyünk, megnézzük, nem bázisugrók-e. Te az állomáson kell lesz, amíg elmegyünk. Hadd menjek én is. Ez Whitfield parancsa. Megbeszélhetnéd vele. Tehetném, de miért akarnám megtenni? Ne csináld, hetek óta nem voltam terepen. Ki akarok menni? De nem velem. Ha egy férfi felköti a gatyát, hogy randizol egy lánnyal, választ érdemel. Még ha az nem is. Hadd menjek én is. És elhívhatsz randizni. Komolyan? Nem ígérek mást, csak vacsorát. Mehetünk. Anderson, a földön vagyok, tovább megyek. Alex, látnod kell a híres barlangokat. Stone! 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 Ez óriási. Jane, merre vagy? Hozzatok kötelet és lámpát! Helyzet van! Mi van, miről beszélsz, mi történt? Gyertek már ide, siessetek! Jól van, vettem, megyünk. Menjünk, emberek, siessünk, azonnal indulunk. Jól van.
Azt hiszem, lent van, de nem látom. Jól van. Fogd a lábamat! Stone! Láttad? Nem, de sok ott a vér. Mi? Vigyük innen a fenébe, mielőtt a vadőr ideér. A kötelet! Én előkészítem az első segélyt. Azonnal szólj, ha lemehetek. Még lejjebb! Lent vagyok! Jól van, Stone. Stone! Látod? Nem látom. Stone, hol vagy már? Ne szórakozz már, Stone! Ez meg mi a franc? Stone! A mindenit. Ó, atyám. Gyerünk! Húzzatok már ki innen! Gyerünk! Húzzatok már fel! Húzzatok! Húzzatok! Anderson, mi volt ez? Ez kinek a vére? Stone! Stone, hol van? Meghalt. Mi? Van lent valami. Stone cafatokban van, valami félig megette. Na ne, talán csak a zuhanás szakította szét. Nem. Tudom, mit láttam. Mi? Ennek meg mi értelme? A francba. El kell mennünk innen. Várj, nem hagyhatjuk csak úgy itt. Majd visszajövünk, de lent veszélyes, és bármi van ott, nem tudom, hogy nem jön-e fel. Hé, én ezt az egészet nem értem. Én most kiviszlek titeket. A saját felelősségére bárki itt maradhat. Anderson, kéne egy kis idő. Talán át kellene gondolnunk a dolgot, és hogy mi lesz a legjobb. Jane, mikor láttál te engem megijedni bármitől is? Akkor hát menjünk. Na és a cucc? Hagyd a francba, tűnjünk innen. Gyere, menjünk. Gratulálok, fiúk, lányok! Letartóztatlak titeket veszélyeztetésért, vandalizmusért, és mert illegálisan jöttetek a Nemzeti Parkba. Hol a lóvé? Hát Stone-nál. Hallgasson meg, kérem. Segítsen, a barátunkat megölték. Elég veszélyes dolgot műveltek, nem? Nem az ugrásba halt bele. Valami megette. Az lehetetlen. Tasmániában nincsenek emberevő fajok. Csak azért találja ki, hogy ne tartóztassuk le. Dance, Nézzék a vért a kezén. ha igaz, amit mondanak, felkutatjuk őt, de előbb őrizetbe kerülnek, és lefoglaljuk a helikopterüket. Uram, ön értelmes embernek látszik. Csak elméletileg hadd mondjak valamit. 50 rongy van egy lyukban. A maguké. Csak hadd húzzunk el innen. Ezt
nem kellett volna tennie. Nagyot hibázik, haver. Maga megszegte a törvényt, pajtás. Alóduljon! Hé! Lassítson már, jó? Nem hiányzik, hogy még valakit megöljenek. Lépjen hátrébb! Hallgasson meg. Rendőr vagyok New Yorkban. Mint rendőr a rendőrnek mondom. Mi nem akarunk balhét, de valami nincs rendben a parkjukban. Látta a holttestet? Nem, de a barátom igen. Tényleg? És hol van? Egy föld alatti telerajzolt barlangban. Nézzük meg. Ne, az veszélyes, ne menjünk vissza. Vagy a letartóztatás, vagy mutassa a holttestet. Választhat. Hallották, menjünk! Alex, mi megyünk le az üregbe. Te maradsz itt őrnek, hogy a fogvatartottak ne szökjenek meg. Menj Denzel, én maradok. Nem nézed meg a rajzokat? Lehet, hogy valami voodoo izé. Még nem vizsgáztam lemászásból. Akkor Dance, járjunk a dolog után. Alex, légy óvatos. A kötél rendben? Engedhetsz. Nem kellene lemenniük, mondom, hogy veszélyes. Még itt fent se biztonságos. El kéne menni, amilyen gyorsan csak lehet. Na hát. Nem hazudtak. Nem gondolod, hogy valakinek volt egy oroszlánkölyke vagy tigrise, amit elengedett, aztán itt felnőtt? Nem igen hiszem. Annak nem ilyen szaga van. Éreztél már ilyet? Az őslakóknak van egy szava erre a szagra. Azt jelenti... az ördög szaga. Érted? Tudod, miért nevezik ezt véres szorosnak? Nem, miért? Egy baleset után neveztük el így, amiben meghalt 5 gyerek. Még 15 évesek se voltak. Mi is elemeltünk egy kis aprót a szüleinktől, és feljöttünk a kanyonba, és bulisztunk, mint a rockstárok. Egyszer egy éjszaka, 1 és 2 között jöttem ide. Visálnom kellett. És egy kicsit odébb léptem a többiektől. Az első sikolytól évekig nem aludtam. Aztán jött a többi. Az életükért sikoltottak. És segítségért. És engem hívtak. Tudod, mikor volt ez, Dance? Mikor volt? 15 éves se voltam. És én csak ott álltam. És hallgattam, ahogy a barátaim az életükért sikoltoztak. Aztán egyesével elhaltak a sikolyok. Mire képes voltam megmozdulni, addigra már felkelt a nap. Oda mentem a barlanghoz. Olyat még nem láttam. Azt nem állat tette. Az 5 legjobb barátom cafatokra tépve.
A csontok, szilánkokra rágva. A belek, az arcok, a hús és a belső szervek, mint a kolbásztöltelék. Azt se tudta, melyik kihez tartozott. Mi volt az? Nem tudom. Mert mire a barlanghoz értem, már rég elment. De ezt a szagot ismerem. Ez az a szag. Nem nézzük meg, hogy hova vezet? Nem. Nagyon rossz érzésem van, Dance. Menjünk innen. És a testtel mi lesz? Itt marad. Még egy éjjel nem árt neki. Na, mi volt? Igazat mondtak. Mi lehetett az? Tényleg nem tudom. Akkor most elmehetünk. Igen. Igen, mehetünk. Rohadt hó. Ez szokatlan. Hey, Alex! Kihagytad a barlangot, sajnálhatod. Igen? Miért? Hegyekben álltak a rémes és ijesztő szörnyek. Főnök, pislantanom kéne egyet. Tényleg? Figyelj csak, Alex, te hogy szerezted a képesítést? Hát, majd vigyázok rá. A többiek szálljanak fel, de sietve! Egy ilyen helyes lány, mint te, mit keres itt az erdőben? Nem olyan helyes. Már is tetszel. És ha csak nem akarsz ott lent segíteni, akkor el kellene oldoznod. Nem már, megbízhatsz bennem. Szép, ugye? Tudod, mennyibe fájt? Többen, mint az éves fizud. Figyelj, ha valami emberi helyen leszünk, és leléphetek egy hátsó ajtón, a tiéd. Egész jó üzletnek hangzik. Mi lenne, ha te is inkább beszállnál, mint hogy az időn pazarlod? Kétszer akkora vagyok, mint te. Mi lenne, ha fenéken billentenélek és lelépnék? Jó, baj, ha felfal az és 120 kilométer séta vár. Azt hitted, komolyan mondtam, csak vicc volt. Na, szállj be a kocsiba, és viselkedj, és akkor velünk lehetsz. Simon, gyere! Csak rontasz a dolgon. Próbálom elkerülni a börtönt. Nekem még van karrierem. Még mindig nem értem, Sto miért hívott meg. Mert azt akarta, hogy ne csak pityergő kislányok legyenek a csapatban. Hé, lassíts! Üsd le magad, Nyuszi! Kussolj Nem már! visszanézed! Elég lesz. Viselkedj. Bizony, de a többi is viselkedjen. Na jó, indulás! Rögzítsd! Mua. Hé, Elég. Én játéktervező vagyok. Milyen játéké? Ott vagyunk már? Álljunk meg! Nyugi, csak vicceltem. Próbálom Csendet! feldobni a hangulatot. Volt valami az úton. Mi volt az? Dance. Add ide a puskát. Cheers.
Ez meg mi a franc volt? Nem tudom. Oldozzanak el, segítünk! Nem, azt nem lehet, utána megyünk. Nem hagyjanak itt védtelenül! Bekattantak! Ne aggódj, hagyjanak itt meg minket. fogjuk ölni. Ne menjenek el! És ha Nem látták, mit csinál ez a... Maradjanak itt! Whitfield! Whitfield! Ez szép volt, Jane! Szép! Jó volt! Valaki segítsen már váltani! Jane, indulj már! Anderson, gyere ide! Tiéd a váltó! Oké, megvan! Egyes! Kettes! Ne menjünk már! Whitfield! Jaj, ne. Whitfield! Még egyszer. Gyerünk, csináljátok már! Lassan engedd a kuplunkot! Dance. Egyes! Na, gyerünk! Kettes! Előbb őket. Köszönöm. Köszönöm. A barátai. Elkapta őket. Mi a fene ez? Fogalmam sincs. Menjünk innen. Hozzátok a cuccot. Remek. Hé, Itt a kötél. legalább van itt néhány holmi, amivel megyünk valamire. Add ide. A fákják? Te jó ég. A fákják. Első segélydoboz. Nyisd ki. Az meg mire jó? Ez az. Adj egy mácsétét, ezt nem tudom használni. Remélem nem is kell. Szerintem megöltük. Ha nem, majd meggondolja, hogy utánunk jöjjön. Dance nincs sehol. Jobb lesz, ha nem maradunk itt. Túl veszélyes. Sajnálom. Gyerünk már. Nem ér semmit, senki sem hallja. És miért nem? Csak a bázis közelében működik. Általában 3 közül valaki ott van.
Nagyon okos. És még térerő sincs. Ha nem öljük meg ezt az izét és itt maradunk, könnyű célpontok leszünk. Mondd, hogy van egy terved. Ugye te nem félsz a magasban? Baj van? Felmenjek veled? Nem, menjenek csak ők. Addig őrködöm. Jól van. Mit gondol Simon? Nem is rossz, mi? Ez elég jó így. Mi volt ez az izé? Látta valaki? Egy medve? Vagy mi? Igen. Látta valaki, hogy mi volt az a vörös fény? Ha el akarsz mondani valamit, inkább mondd el, ha az segítene. Úgyse hinnétek nekem. Próbáld meg. Ki volt lent a barlangban? Én voltam. Gondolnád, hogy egy rituális hely, ahol embert áldoztak? Voltak ott koponyák is. És a képek milyenek? Volt ott olyan, ami ránk támadott? Igen. Igen, pont olyan volt. És vörös fénye van. Ez igazi. Mi igazi? A barátotok élesztette fel. Felélesztette? Mit? Ausztrál folklórból diplomáztam. A tasmán mitológia szerint volt egy szörny, valamiféle ördög, ami egy olyan barlangban áldozott vérből testesült meg, mint ez volt. Amikor a barátotok beesett, elég vér folyt ki, hogy beindítsa. Amikor azt mondod, beindítsa, olyasmire gondolsz, mint egy természetfeletti akna? Hát bocs, de nekem ez elég nehezen hihető. Nekem is. Hogy működik? Te elhiszed? Csak kérdeztem valamit. Hogy hogyan működik? A legendában, ha ezek a lények megszületnek, könyörtelenül kiírtják a betolakodókat. Szóval a mese szerint mi vagyunk a rosszak. Igen. Én csak azt mondom, srácok, hogy ez akár egy hókusz-pókusz szörnyizé, akár egy betépett medve. Reméljük, hogy rohadtul nem mászik fel a fára. Az előbb belgázoltuk. Lehet, hogy csak fekszik és szépen elvérzik. Reggel mi szépen elhúzunk, az izé meg meggondolja, hogy visszajön-e értünk. Remélem igazad van. Ne féljetek. Kiviszlek innen titeket. Ígérem. Nem tudsz aludni? Nem. A legjobb persze, ha nem nézel le. Ja, és amúgy Jane vagyok. Mármint lány? Hát,
Y-nal írom, szóval... Igen. Lány neved van? Igen. Ez lánynév. Én meg Alex. Az meg fiúnév. Jó ét, Alex. Jó ét. Segítség! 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 Ez mi volt? Nem tudom. Ez! Még él! Gyerünk! Orvos vagyok. Én megyek. Várj, amíg biztonságos lesz. Nem. Segítenem kell. Jó, ha jól van, maradj együtt Jane-nel, ezt odaadom. Rendben. Csak előbb lépj át oda. Alex! Menjünk, menjünk! Látom, ott van mögötte. Alex! Alex! Úristen, mi ez? Gyorsan! Tűnés innen! Gyerünk! Ez egyszerűen nem lehet igaz. Mi a fene ez? Ez van a legendában. Ez a lény a tasmán ördög megtestesülése. Abból a rajzfilmből. Nem a rajzfilmből. Ha ez a lény egy létező állat, akkor az erős zajok vonzák. Mint dance kiáltásai. Egyenesen hozzávezették. Tegnap kellett volna megkeresnem. Jó, de miféle állat ez? 1. Túlél egy gázolást. 2. Reggel felébred, és úgy dönt, megöl valakit. Nem érdekel, mi ez az izé, csak az, hogy előbb öljük meg, mint ő minket. Mire gondolsz? Van egy ötletem, édes, segíts! 120 kilométer a civilizáció, 25 a helikopter. Menjünk vissza és repüljünk el. Ez egy nagyon rossz ötlet. Nem futunk gyorsabban nála. Nem is kell. Szétválunk, addig el tudjátok kerülni, amíg visszajövök a géppel. Ha belehúzok, alig másfél óra alatt lenyomom a távot. Fogom a gépet és visszajövök, értetek? Tetszik. Jól van. Ez már tervnek hangzik. Fiúk, Hozzatok mindent, amit bírtok. Azt ne kelljen mondani, hogy mi kellhet. van ott egy meteorológiai állomás, és menjünk együtt. Ott mi van? Menedék, élelem, rádió. Az én tervem jó. De az én tervem halkabb. A dög a nagy zajra mozdul. Ha beindítod a rotort, célpont leszel. Hát akkor ez jó, mert nem tud repülni.
Ez meg mi a fene? Egy kis lángszóró. Hol tanultál ilyet készíteni? Rajta kaptam egy középiskolás gyereket, aki az internetről szedte. Nem hittem, hogy még jól jön. Az internet veszélyes dolog. Valójában nagyon egyszerű. A lámpa kapcsolója beindítja a benzinpumpát, ami a benzint a gyújtógyertya felé lövi, és bum! Kész a pirított tasmán ördög. Remek. Anderson, ezt meg kell beszélnünk. Nézd én. Nézd, én gondolkodtam, hogy... Úristen! Mi ez? A francba csináljatok már valamit! Futás! Hé, várjatok! Hol van Jane? Menj innen! Adj egy olyat. Add ide. Kösz. Akkor most szabadon fogunk, Vos. Kinél van mustár? Itt egy kicsit több kell, mint mustár. Szörnyű szaga van. Most aztán megkaptad, te rohadék. Ezúttal egyetértek veled. Kár, hogy emberek is meghaltak. Kösz. Halljátok? Többen vannak. Futás! Gyerünk, gyerünk! Futás! Gyere! Hol a francban voltak ezek? Új terv kell. A terv marad. Elhozom a helikoptert és túléljük. Te nem láttad, mi történt? Na jó, rád már nem hallgatok, érted? De itt én vagyok a főnök! Főnök? Kislány, bármi lehetsz, de nem főnök. Amikor az este lecsapott, megkötözve hagytál minket, még védekezni se tudtunk, nélkülünk már nem élnél. Ne egymást marjátok. Ha nincs Alex, akkor én már halott lennék. Köszönöm. Neked is, amit tegnap tettetek, de én felelek értetek, úgyhogy azt teszitek, amit én mondok. Vagy mi lesz? Megint fegyvert fogsz rám? Kellene? Tudod, hogy a helikopter hangja egyenesen hozzád, aztán hozzánk vezeti őket. Nem lehetünk hangosak. A meteorológiai állomás biztosabb. Ide figyelj! Nem akarom az életemet és a barátaim életét rád bízni. Szóval idehozom a gépet, és elrepülünk innét. Ha nem tetszik, nyugodtan válaszd a másik utat. Vagy talán lőj le. Válasz. Nagyon remélem, hogy igazad lesz. Van arra egy ösvény, az elvezet a folyótorkolathoz. Úgy 9 kilométerre északra. Elég hely lesz, hogy ott leszállj. Nekem jó. Veled megyek. Dehogy tesó, csak lelassítanál. Bármikor rád verek futásban. Amúgy is. Egy testőr is kell. Nekem most te vagy a legfontosabb a világon. És én megvédem az értékeimet. Ez meg honnan van? A kocsiból. Biztos az egyik társadé volt. De neki már nem kell. Melegíts be. Ne kelljen cipelni téged, mert lezúzod magad. Láttál már oroszlánt vadászat előtt lesérülni? Nem, dehogy. Óra, menjünk!
Ez nagy hiba. Senki nem hallgat rám. Ne aggódj, túl leszünk rajta. De biztos vagy benne. A te lángszórós képességeddel és az én modellkinézetemmel. Mi bajunk lehet? Nyugi, haver! Gyerünk, öreg apó! Szerinted sikerül? Hát, ha az ember komoly gázban van, azt akarná, hogy Anderson mentse meg, az tuti. Ha nem jön vissza időben, az azt jelenti, meghalt. Anderson penge gyerek. Ő vett rá a bázisugrásra is. Miért vállaltad a bázisugrást? Szerintem őrültség. Hát, ha hiszed, ha nem féltem a magasban. És mi segíthet akkor jobban, mint sziklákról leugrálni? Az első után fennakadtam. Így még nagyobb hülyeség. Tényleg őrültség, és nem is ajánlom senkinek. De szerintem életem legszuperebb élménye volt. Tényleg? Határozottan. Megfognád ezt? Persze. Helyesek. Erre! A folyónál vagyunk. Menjünk oda! Anderson, merre vagytok? Körülbelül 5 kilométerre. Mi elértük a folyót. Kitartás, tesó, megyünk értetek. Jól van. Ne álljatok fel. Tessék. Köszönöm. Hogy találkoztatok? Épp a sürgősségén volt a műszakban. Lőtt sebe volt. 2. Súlyos sebek voltak. És miközben épp elvérzett volna az ágyon, vacsorázni hívott. Tudtam, hogy nem utasít vissza egy haldoklót. Most pedig igazából azt kellene megkérdezni, hogy Walsh mikor mondta volna el, hogy titokban bázisugró. Amikor először vitt el egy ugrásra, az olyan volt, mintha a szüleinek mutatott volna be. És hogy megtanított, az meg lánykérés volt. Nem féltél? Hülyéskedsz, rettegtem. De ijesztőbb lett volna nélküle élni. Úgyhogy nagy levegőt vettem és ugrottam. Majd azt nézzétek meg, mi lesz az esküvőn. Azért ne lógasd az orrod! Majdnem beértelek. Persze! Mayday, vészhelyzet! Azonnal fel kell szállnunk. Gyerünk, Anderson! Mozogj már! Csinálom, nyugi! Nyugi, kell még egy kis idő, amíg elindul! Mi lesz már? Na! Gyerünk! Mayday, vészhelyzet! Gyerünk, indulj!
Ez az, megyünk! Sikerült a felébe! Sikerült! Igen, sikerült! És simán ment! Gyerünk! Mayday, itt Echo Alpha Foxtrot, vétel! Vészhelyzet van! Ahol a francba! Nem sikerült, nincs kapcsolat! Lerohadt! De ezek még ott vannak, haver! Jane! A jó hír, hogy a levegőben vagyunk és megyünk értetek! A rossz az, hogy a dögök is jönnek, a földön kísérnek minket! Állati gyorsan kell mennünk, készüljetek fel, hogy be tudjatok ugrani a gépbe! Majd alacsonyan fogok levegni, ne hozzatok semmit, csak ugorjatok be! Ne aggódj, elkészülünk. Oké. Ott vannak. Jól van. Oké. Maradj meg! Vigyázz! Ne nyisd ki, Simon, ne nyisd ki! Takarodja! Szakadj be rólunk, te rohadék! Takarodj! Rúgd le és levállunk! Nem megyek közelebb hozzá, nem megyek közelebb! Úristen! Rúgd már le a rohadékot! Rúgd már le! Nem hallod, rúgd le! Ez az! A francba! Szakadj már le, te dög! Ne! Nem lehet! Anderson. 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 Egyben vagy még. Anderson. Anderson! Anderson, egyben vagy még? Anderson! Ja, azt hiszem. És Simon? Simon elhagyta a gépet. Tudtál rádiózni? Nem tudtam. Jól látom, hogy a dögök tényleg nőnek. Jól látod. Anderson, most másra figyelnek. Most ide! Gyere! Most mit csináljuk? Gyere már! Majd kitaláljuk. De ha megölünk egyet, a többi egyre Siess! nagyobb lesz. Ez csak rosszabb lehet. Tudom, baby, majd kitalálunk valamit. Addig kell elmennünk, amíg nem figyelnek.
Milyen messze van az állomás? Túl messze. Látnom kell a barlangot. Mi? Vissza akarsz menni a fészkükbe? Tanulmányoztam a barlangrajzokat, talán ott elárulja valami, hogyan állíthatjuk meg őket. Miből gondolod? Sajnálom, de ez öngyilkosság. Igaza volt a géppel kapcsolatban. Talán most már hallgathatnánk rá. Ezeket meg egyre nehezebb megölni. Igen, le kell mennie. Mert pontosan tudnunk kell, mi ellen harcolunk. Nos, Gyerünk már! Jó, menjünk. Jobb, mint itt ülni. Hozod? Gyerünk! Gyerünk, mozgás! Mozgás, menjünk! Biztos, hogy ezt akarod? ez a dolgom. Rendben. Ez még jól fog jönni. Fél a magasban. Hogy mondod? Jane, szabályosan le kellett dobnom a szikláról. Ne haragudj. Kész vagyok. Eresztetek le. Látsz valamit? Egy perc. Nem látok semmit, ami a hasznunkra lenne. Ezek nem tűnnek el, amíg... Mind meg nem halunk. Igen. Hat lény jött létre. 2 megöltünk. Legalább tudjuk, hogy ha megöljük a többi 4-et, biztonságban leszünk. Egy pillanat. Alex! Alex! Fenébe! Alex! Valamit meg kell néznem.
Itt egy másik bejárat. Van egy ötletem. A robbanás hangja felé fognak futni. Valaki szóljon, ha felém jönnek. Én becsalom, aztán elégetem őket. Szeretlek. Ragadj a mikrofonra. Erre szükségem lesz. Hát, Ezt most én csinálom. szerintem ez nem jó ötlet. Én könnyebb vagyok, te meg ki tudsz húzni. Ez nem hülyeség. Ne nézz rám, igaza van. Ugyan? Na jó. Tessék. Nem kell segítség. Jó, tudom. Sok szerencsét. Ügyes lány. Remek. Itt vagyok. Egyenesen a barlanghoz mennek, mind a négyen. Hé! Vigyázz, robban! Alex, jelentkezz! Készülj! Húzd! A francba! Alex! Alex! Segíts! Jane, készülj! Nyomás! Húzd! Megittek a dögök! Tönkrement a lángszóró. Legalább lelassítottuk őket. Szerintem győztünk. Hé, jól vagy? Gyerünk. Most már menjünk. Gyerünk, indulás! Na mi van? Csendet! Jól állunk, nem hallok semmit. Futás!
Lisbonért! A gépnél találkozunk! Lisbon! Ott vagy, édes! Most! Lisbon! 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 Ne! Lisbon! Lisbon! Ne! Lisbon! Futás! Tovább kell mennünk. Gyerünk, szálljatok be, de csendben! Befelé! Hány golyód maradt? Csak 3 van. Ez remek, 3-an is vagyunk. Én nem akarom, hogy felzabáljanak. Figyelj, haver! Ha egy szikla szélén állsz, nem visszalépsz, hanem ugrasz. Tudod, ki mondta ezt? Te! Tényleg? Életemben először nem tudom, mit tegyek. Ez nagyon nem jó, el kell mennünk. Itt vannak a dögök. Neked mindig van egy terved. Egy csomó cucc van itt, kitalálunk valamit. Ez bejöhet. Fákja. Reméljük csípik Simon zenei ízlését. Tetszik az ötlet? Készüljetek, most futni kell! Mindig drámai megoldásaid voltak. Gyerünk, állj fel! A fenébe. Ezt ki kell húzni. Ne, belehallgat. Elállítjuk a vérzést. Gyerünk! Így jobb? Sst, maradj csöndben. Próbáld meg. Menjünk! Jól van, megyek.
Maradjatok itt, így utolérnek! Sikerülni fog. Nem, ti is meghaltok miattam! Gyerünk, tovább! Itt vagyunk. Gyerünk, felfelé, rajta! Indulás, menjetek fel! Mi? Nem foglak itt hagyni. Jane, én elvérzek. Ez rosszul néz ki. Ha el is érsz valakit rádión, meghalok, mire ideérnek. Nem. Dehogy nem. Lefoglalom őket. Sajnos ez van, testvér. Hadd csináljam azt, amit akarok. Nem, hozunk valamit, és Nem, erre felviszünk most oda. nincs idő, nincs idő. Nincs idő. Minden napodat úgy éld, mintha az utolsó lenne. Mert egyszer tényleg úgy lesz. Menj. Jönnek. Jól van, semmi baj. Ti csak menjetek fel. Induljatok. Vigyázzatok magatokra. Jól van. Gyerünk, öreg. Gyere, kapjál, rohadék! Gyere! Gyere. Gyere már!
Nincs itt a rádió. Itt kéne lennie. Talán meg tudjuk javítani. Te nem hallasz? Nincs itt a rádió. Sajnálom Andersont, de koncentrálnunk kell. Találnunk kell valamit, amit használhatunk. Vagy várunk. De megoldjuk. Azt hiszed? Te tényleg azt hiszed? Csapdába estünk. Csapdában vagyunk, Alex. Már csak egy dög maradt. Fel fogja dönteni a tornyot. Nem akarok meghalni, így nem. Tekerd magadra. Miért? Túl kell élnünk, ha ledől. Van egy tervem. Komolyan? Csak bízz bennem. Rendben. Mondd el, mi az... Ide figyelj! Te vagy a legerősebb ember, akit ismerek. De most együtt kell ugranod velem. Gyere utánam, jó? Bármi is történik. Bármi. Gyere! Gyere! Ne aggódj, nem lesz baj. Az öcsém nagyon közel állt hozzám. Egyszer kitaláltuk, hogy felmászunk egy fára az udvarban. Nagyon magas volt. És egyre feljebb és feljebb másztunk. Nagyon élveztük a dolgot. Aztán hallottam a recsenést. És próbáltam elkapni, de nem sikerült. És leesett. Meg tudtam volna menteni. És én megígértem magamnak, hogy soha nem fogom megint azt érezni. Soha nem fogom azt érezni. Annyira hiányzik. Én nem hagylak el. Félek. Félek.
Gyerünk! Gyerünk! Gyere már! Gyorsabban! Gyorsabban! Bízz bennem. Hé, jól vagy? Igen. Ez talán ugrás előtt kellett volna. Tudod, a szerencse. Több szerencse kell. Ez a 6. Nem Walsh mondta, hogy az első ugrás olyan, mint a lánykérés? Az Lisbon volt? Ja, persze, Lisbon. Előbb kezdjük egy randival, de a vacsoránál nem ígérek többet. Hát végül is, ez egy jó hely, svéd asztallal, ijesztő barlangrajzokkal, de neked be fog jönni. A szinkront az SDI Media Hungary készítette.